Dicsértessék a Jézus Krisztus, szeretettel köszöntök mindenkit. Szűz Mária, Isten édesanyjának ünnepén az evangéliumi részletet Lukács evangéliumának második fejezetéből olvassuk. A pásztorok sietve elindultak és megtalálták Máriát, Józsefet és a jászolban fekvő kisdedet. Miután látták, elbeszélték mindazt, amit már korábban megtudtak a gyermekről. Aki csak hallotta, csodálkozott a pásztorok elbeszélésén. Mária pedig szívébe véste szavaikat, és gyakran elgondolkodott rajtuk. A pásztorok ezután hazatértek. Dicsérték és magasztalták Istent mindazért, amit láttak és hallottak, pontosan úgy, amint az angyalok előre megmondták nekik. Azután eltelt 8 nap, és körülmetélték a gyermeket. A Jézus nevet adták neki, mert így nevezte őt az angyal, mielőtt még édesanyja méhében megfogant volna. Milyen szép ez az epizód. A pásztorok meglátogatják a gyermek Jézust, Józsefet és Máriát. És az evangélista megjegyzi Mária kapcsán, hogy Mária a pásztorok szavait szívébe véste, és gyakran elgondolkodott rajtuk. Hasonlóval találkozunk abban a szentírási szakaszban, amikor a 12 éves Jézus szavait is gondosan a szívében megőrizte Mária. Mária, aki édesanyja Jézusnak és tanítványa is Jézusnak, arra bátorít bennünket, hogy mi is figyeljünk az Úr szavára, mi is figyeljünk egymás szavára. Arra bátorít az Úr, hogy hallgassuk meg Isten szavát. Hallgassuk figyelmesen Isten szavát. Isten szavát meghallgatni azt jelenti, hogy időt szánunk arra, hogy olvassuk az Úr szavát. Egyénileg is, közösségileg is. Nagyon szép gyakorlat, magam is ezt teszem, hogy lefekvés előtt mindig a másnapi evangéliumi szakaszt elolvasom. Meghallgatom, elolvasom az Úr szavát. Másnap reggel pedig újból elolvasom az aznapi evangéliumi szakaszt. Meghallgatni naponta Isten szavát. Nagyon fontos. Meghallgatni Isten szavát, és meghallgatni egymást is. Fontos, hogy egymást is tudjuk meghallgatni. Arra emlékeztet Ferenc pápa bennünket, hogy sokszor nem hallgatjuk végig egymást. Sokszor talán egymás szavába vágunk. Fontos, fogalmaz Ferenc pápa, meghallgatni egymást. Hogy Mária meghallgatta figyelmesen a pásztorok szavait, mi is fontos, hogy hallgassuk meg egymás szavát, hallgassuk meg Isten szavát. Szánjunk időt arra, hogy olvassuk, meghallgatjuk Isten igéjét. Ugyanakkor Mária nem csak meghallgatja az Úr szavát, nem csak meghallgatja a pásztorok szavát, hanem azt is olvassuk az evangéliumi szakaszban, hogy Mária szívébe véste ezeket a szavakat, elgondolkodott rajtuk. Az eredeti szöveget úgy is lehetne fordítani, hogy fontolóra vette Mária ezeket a szavakat. A szívében érlelte ezeket a szavakat, gondolkodott ezeken a szavakon. Mária arra is bátorít tehát bennünket, hogy ne csak meghallgassuk Isten szavát, hanem őrizzük is a szívünkben Isten szavát. Gondolkodjunk rajta, elmélkedjünk rajta. Nagyon fontos, hogy amikor elolvasom a szentírási szakaszt, akkor válasszak ki belőle egy szót vagy egy mondatot, amely megérintett. És ezt a mondatot, ezt a szót őrizzem. Hogy a szerzetesek mondják, megrágni Isten szavát, ízlelgetni Isten szavát, nagyon fontos a nap során. Vagyis elmélkedni Isten szaván, gondolkodni rajta. Mária arra is bátorít bennünket, hogy fontoljuk meg Isten szavát, mérlegeljük a szívünkben, gondolkodjunk rajta, elmélkedjünk rajta. Mert ha megőrizzük az Úr szavát, az Úr szava is megőriz bennünket. És Jézus egy alkalommal azt mondta, aki szeret engem, megőrzi szavamat. Jézus iránti szeretetünket, tehát ezzel tudjuk a legszebben kifejezni, hogy hallgatjuk az ő szavát, és őrizzük az ő szavát a szívünkben, a gondolatainkban, elmélkedünk rajta, megfontoljuk azt. És végül Mária nem csupán meghallgatja,
megfontolja, megőrzi Jézus szavát, hanem tettekre is váltja az Úr szavát. Amikor az angyalnak azt mondja Mária, íme az Úrnak szolgáló leánya, legyen nekem a te igéd szerint, akkor ezzel kifejezi, hogy rábízza magát Isten szavára, hagyja, hogy Isten szava megvalósuljon benne, és megvalósuljon általa. Mária arra bátorít bennünket, hogy mi is törekedjünk tettekre váltani a meghallgatott, átelmélkedett isteni szót. Szent 23. János pápa mondja, a keresztény élet nem más, mint meghallgatni az Úr szavát, és megcselekedni Isten szavát. Megcselekedni Isten szavát konkrétan azt jelenti, hogy az elolvasott, meghallgatott szentírási szakaszból azt a mondatot, azt a szót, amelyet kiválasztottunk, éljük is. Annak fényében hozzuk meg döntéseinket, annak fényében törekszünk cselekedni, beszélni. Isten szavát tettekre váltani, Isten szavát megvalósítani. Ez Isten akarata mindannyiunk számára. És csak az jut be a mennyek országába, emlékeztet Jézus, aki megcselekszi az Atya akaratát. És az Atya akaratát akkor találjuk meg, ha hallgatjuk az Úr szavát, és megtesszük az ő szavát. Szűz Mária, Isten édesanyjának ünnepén arra bátorít bennünket, Szűz Mária, a mi mennyei édesanyánk is, hogy hallgassuk gyakran az Úr szavát, hallgassuk meg egymás szavát is. Arra hív a Szent Szűz bennünket, hogy elmélkedjünk gyakran Isten szaván, fontolgassuk a szívünkben az Úr szavát, és arra bátorít bennünket, Szűz Mária, hogy éljük Isten szavát, éljünk Isten szavának fényében. Ha így teszünk, mi is egyre inkább tanítványává válunk Jézus Krisztusnak. Tartsunk egy kis csendet, és ebben a csendben adjunk hálát az Úrnak. Imádkozzunk Ferenc pápánkért, imádkozzunk a családokért, a fiatalokért, a betegekért, az egészségügyben dolgozókért, és imádkozzunk a béke ajándékáért, Ukrajna és Közel-Kelet békéért. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szent Léleknek, miképpen kezdetben, most és mindörökké. Amen. Szűz Mária, béke királynője és Szent József, könyörögjetek érettünk. Az Úr legyen veletek. Áldjon meg titeket a mindenható és irgalmas Isten, az Atya, a Fiú és a Szent Lélek. Dicsértessék a Jézus Krisztus!